meghallom ezt a szót, hogy ebró, hát megmondom őszintén, hogy nekem elsőként az égben eredő horgászbotok, mögöttük sátorban pihenő, kapásváró kényelmes horgászok, mázsaszám beszólt pelet és hatalmas harcsák jutnak az eszembe, amelyeket a jól képzett túravezetőknek köszönhetően épp úgy könnyedén megfoghat egy 10 éves gyermek, mint egy 70 éves nagymama. A különféle médiákban ezt látva, hát finoman szólva se pesdült meg a vérem. Talán eszembe is jutott volna ide eljönni horgászni, ha nem egy olyan ember hív, aki hozzám hasonló módon a féderhorgászat megszállottja. Koller Csaba Spanyolországban él, az Ebro folyó mellett ráadásul, és hozzám hasonló módon, ha csak teheti, féderbotta veszi üldözőbe a halakat. Csaba, csapjunk is a közepébe. Mondd meg nekem őszintén, van-e létjogosultsága itt az Ebro folyón a fédertechnikának, és ha igen, mit foghatunk vele? Válaszom egyértelműen igen, Gábor. Ez annak is köszönhető, hogy a gyorsan fejlődő technika és horgászmódszerek lehetővé tették, hogy gyakorlatilag bármilyen hal, bármilyen méretű hal kifogható féderbottal. Én már fogtam kapitális pontyolt féderbottal, illetve gyönyörű szép harcsákat, illetve süllőt és fehér halakat, keszegeket. Azért szeretem ezt a módszert, mert ezekkel a vékony botokkal nagyobb élmény a fárasztás, illetve az érzékeny spicceknek köszönhetően több kapást érhetünk el. Csaba, ez már ponty. Úgy néz ki, Gábor. Meghúzom egy picit. Jó, át is ment felette. Mond. Szépen dolgozik a botot. Ez a 390-es, ezt nagyon kedvelem, emiatt. Nézd meg, Gábor, milyen szép jó hal lesz. És úgy lesz. Picit rámensz, úgy. Ez már a miénk. Fú, de szép. Köszönöm, Gábor, a segítséget. Gratulálok. Jöttük, nem? Fú, de szép nyurga. Megjárta a hadak útját, látszódik. Gyönyörű, szép kis pontyocska. Hát, Gábor, kicsit nehezen indult a napunk, de végre sikerült egy aránylag szép pontyot fognunk, ebrói pontyot. Reméljük, a folytatás is hasonló lesz a mai nap folyamán. Így legyen. Nagyon szép sötét színe van a halnak, ez is jelzi azt, hogy kristálytiszta vízben él. Igen, és ezzel is beleolvad a környezetébe. Kevésbé észrevehető így és sebezhető. Gyönyörű hal. Engedjük vissza mielőbb. Így van. Csaba, sok időt tudsz tölteni a folyó partján? Sajnos nem annyit, amennyit szeretnék, de Spanyolországban van egy olyan jó szokás, a siesta, ami mi is betartunk, hogy 2 órakor bezárnak az üzletek, és 5 órakor nyitnak. Na, én ezt az időt horgászatra szánom. Ilyenkor a féderek nagyon jó szolgálatot tesznek a rövidtávú horgászatokkor. Csaba, mivel foglalkozol, hogy megengedhetsz magadnak te is egy kis horgász siestát? Horgászboltot üzemeltetek, így én is tartom a siestát, ezt az időt horgászattal töltöm, és a rövid távú horgászatok alatt sikerült az Ebro emez gyönyörű szakaszát kiismerni. Meggyőződésem, hogy ez a legeredményesebb módszer a nyár kivételével pontyra, ezért is hívtalak meg téged. Nagy izgalommal vártam már ezt a közös horgászatot, nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy mit tartogat az elkövetkezendő néhány nap, és bízom benne, hogy a nézőknek sikerül megmutatni az Ebrónak egy igazán új arcát. Csabi, milyen füstölős kapás volt már. A fluoronász pelet elkelt. Ez egészen jobbra volt dobva a kereső horgászat során, de a halom már egészen balra vágtat. Ennek az élénk színű zsinórnak köszönhetően jól nyomon követhető, hogy merre megy a hal. Sokáig idegenkedtem ezeknek a használatától, de le kell látnom azt, hogy a halfárasztás szempontjából nincs ettől jobb. Tökéletesen látható, hogy merre megy a hal. Miközben a halat meg nem zavarja, mert ugye a 10 méter fonott dobelőke zsinór pedig kellően sötét ahhoz, hogy a hal számára úgymond láthatatlan legyen. Júj, menekül babokor alá. Egészen kiszaladt a part szélébe.
sikerült kihúzni. Lassan szákolásra kész állapotba kerül. Most én kérem a te segítségedet. Ez is szágba került. Ismét egy szép ponty. Drága barátom, köszönöm. Itt az első ebrói pontyom. Elsőre sokkal kisebbre gondoltam, mint a tiéd, de egy a kézbe véve érzem, hogy nagyon vaskos, súlyos. Ugye a tipikus folyóvízi pontyok ilyenek egyébként, hogy izmosak, erősek, és ezáltal sokkal súlyosabbak, mint a tavi társaik, mert hát az izom az ugye egy kicsit nehezebb, mint a háj, és ez mind-mind kőkemény izom. Gratulálok, Gábor. Köszönöm szépen, Csabi, köszönöm. Hoho! Ez komoly játékos. Jújjúj! Azt a mindenségit. Csaba, ez ott van a túloldalt. Ez berongyolt a túloldal alá. Elsőnek rugaszkodással elhúzott vagy 20 métert. Vagy még többet is. Na kis botocskám, most megmutathatod, mire vagy képes. Ezek a halak ösztönösen keresik az akadókat és azokat a rejtekadó részeket, ahol még belebírnak kapaszkodni szó szerint. Ugye a megakasztás után elsőként a túlpartot vette célba, most meg az innenső part alatt van. Megpróbálom kifordítani a bokor alól. Úgy néz ki, hogy ez végre sikerült. És a nyílt víz felé vette az irányt. Itt van már a fonott dobálőke zsinór, meg a halacska is a közelben. Ó, de szép, harcos. Ez is megvan. De szuper. Szép kövér. Ez eddig legnagyobb. Az ebró nagyon kegyes hozzánk, nehezen indult a horgászatunk, de íme itt van egy újabb gyönyörű hal. Vaskos, rendkívül erős, gyönyörű szép példány. Ha külföldi horgászatokra készülök, az esetek döntő többségében soha nem egy napban gondolkodok. Nyilvánvalóan rendkívül sok befolyásoló tényező határozza meg a későbbi horgászat sikerességét, ezért, hogyha csak egy-két napban gondolkodnék, főleg, hogyha vadvízi horgászatról van szó, könnyen belefuthatnék a nagy nullába.
Ugyanis a folyóvízi horgászatok során, a vadvízi horgászatok során ennek van a legnagyobb esélye, legyünk a világ bármely területén. A tegnapi nap folyamán nehezen indult a horgászat, hiszen az első 2 óra hosszában tulajdonképpen egyetlen egy kapásunk sem volt. Majd hirtelen egy olyan dolog történt, amely a folyóvízi horgászat szempontjából a létező legjobb. Elkezdett emelkedni látványosan a víz szintje, 30-40 cm-t emelkedett 2-3 óra alatt. Ez szinte varázsütésszerű változást hozott, ugyanis a halak kapókedve megélénkült és kapást ért. Sőt, felfedeztük azt is, hogy a parti sekély régióba a halak kihúzódtak, és az elöntött területeken táplálék után kutattak. Egyértelműen a felpezsdülő víz, az emelkedő víz meghozta a halak étvágyát. És egy olyan fantasztikus horgászatban volt részünk, amely után, ha azt mondanám, hogy igazából már egyetlen egy halat sem fogok, már megért ide eljönni. De még mindig csak az első napon vagyunk túl, és bízom benne, hogy a mai nap akár még eredményesebb is lehet, mint tegnap volt. Ez robogál szépen. Kicsit keményebbre vettem a figurát. Aha. Azért a metódtechnika itt is bizonyítja a létjogosultságát. Nem is akármilyen halakkal ajándékoz meg. Nyilván a kellően erős felszeléssel nem bírnak megbirkózni. Az eddig legnagyobb. Szép kövér. Folyamatosan nő a halak mérete. Ráadásul a küzdelem során úgy tűnt, hogy talán egy felekkora hallal küzdök, és itt van egy hatalmas, erős, újabb ebrói potyka. Szerintem ez bőven 10 kg felett van. Nem győzök betelni ezekkel a csodálatos, szép, sötét halakkal. Méltóság teljesen elúszott. Elérkeztünk egy olyan részhez, amelyet én nagyon kedvelek, ez nem más, mint az eredetanyag keverése, kavarása. Ráadásul időszerű is, hiszen a tegnap bekevert eredetanyag mennyiség a végét járja, így meg tudjuk mutatni Csabával közösen, hogy mi az a csalogató anyag, amely itt különösen hatékonyan bizonyult már a tegnapi nap folyamán. A tegnap bekevert mindössze 2 zacskó eredetanyagból már csak néhány maréknyi maradt, de az is hihetetlen volt számomra, hogy 4 bottal egy 5 oroszlás horgászat alatt mindösszesen 2 zacskó kajára volt szükségünk. Csaba, én ezt már tegnap is rendkívül kevésnek gondoltam, és nehezen tudtam értelmezni, vagy elfogadni először azt, hogy akár 2 zacskó eredetőanyaggal egy ilyen hatalmas folyón eredményesek lehetünk. Hiszen aki az Ebróra gondol, mint ahogy a bevezetőmben is említettem, az mázsaszám beszórt pelettel teszi egyenlővé az itteni horgászatot, annak érdekében, hogy tudjon halat fogni. Míg mi ezt mindössze 2 zacskó eredetőanyaggal már megoldottuk. Hogyan lehet ez? Igen, Gábor, ez részben igaz, a nem megfelelő helyen tonnák kellenek a hal beállításához, illetve hogy eredményt érjünk el, illetve napokba telhet. Viszont ha tudod, hogy az adott időszakban hol jár a hal, hol tartózkodnak és hol táplálkoznak, ilyen kevés etetőanyag is eredményes lehet, íme mi példánk. Gábor, ne is húzzuk az időt, keverjük be az etetőanyagot, ilyesek a halak. Oké. Amikor a közös horgászatot egyeztettük, és próbáltuk azt kitalálni Csabával közösen, hogy melyek lehetnek azok a termékek, amelyek itt az Ebró folyón hatásosak, akkor több különböző eredetőanyagból, csaliból és aromából végül leszűkítve a kört, ez a 2 maradt. A sok-sok próbahorgászat során és a nekem elküldött számos beszámoló után egyértelművé vált, hogy ez a 2 eredetőanyag az, amely, ha összekeverjük, egyértelműen a leghatásosabb itt. Szerinted miért? Azért, Gábor, mert itt mindenki Hollywood perlettel etet, és a halaknak szinte ez már természetes táplálék. A green pepper nagyon jó fűszeres adalék. Mondtad, hogy nem bonyolult a keverék, hiszen ugye 1:1 arányban kell ezt a 2-t összekeverni. Ezt fogom csinálni most én is. Az elsőként 1 zacskó prémium Hollywood eredetőanyagot öntök.
a vödörbe. A tegnapi megmaradt kajához nyugodtan ezt hozzákeverhetjük, és akkor egy zacskó Record Carp Green Pepper adalék kerül még hozzá. Ez egy nagyon intenzív, ahogy Csaba is mondta, fűszeres, darabos, nehéz szemcsés etetőanyag. Igazán tartalmassá tesz minden keveréket. Hallod, már így érződik, hogy mennyire olajos, fajsúlyos, nehéz keverék. Hát ez igazi kalóriabomba. Valóban, ez egy nagyon tartalmas etetőanyag, de még két adalékanyagot ajánlanék hozzá, ami nem más, mint a carp szirup, green pepper, illetve chia tuning tengerkincse. Mit javasolsz, Csabi? Mennyit öntsek ezekből bele? Elsőként a carp szirupból. Én javaslatom szerint 1 decilitert tegyünk bele. Ez egy jó sűrű és egyben nagyon látványos aroma, amely oldódás közben szép zöld felhőt képez. A CSL tuningból mennyi? Úgy 1,5 deciliter, de Gábor szerintem ez bele is tehetett. Pont amennyi maradt a telepi napról. Ezt szépen rá is öntöm. Mindkét aroma jellemzője, hogy ezek nehéz, sűrű aromák, amelyek egyértelműen lent a mederfenéken terjednek. Tehát pont ott, ahol most a halak táplálkoznak, ahol szeretnénk őket horogra csalni. Meggyőződésem, Gábor, hogy folyóvízen messziről is ide csalja a halakat. Ebbe bízunk, illetve az eddig eredmények is egyértelműen azt mutatják, hogy kelendő halak számára a végeredményt tekintve egy nagyon brutális, nagyon intenzív keverékünk lett. Kár, hogy a kamera számára még nem tudunk illatokat, ízeket átadni, de ez egy nagyon-nagyon különleges keverék. Ez jó játékos lesz. Fantasztikus élmény ezekre az erős, szilaj halakra horgászni. Nem adják könnyen magukat, mindent megpróbálnak annak érdekében, hogy szabaduljanak a horoktól. Hú, de szép nyurga. Azt a mindenségét. Ez igazi vacsfodró faponty. Ismét egy szép pontjunk van, Gábor. Hú, de örülök neki, Csabi. Végre a nap is kisütött, és ez a gyönyörű, szép nyurgaponttyal lepett meg minket. Ismét egy győrös halunk van. Ugyanúgy, mint a többi. Ismeri a vizet és próbál az akadóba menni. Most, hogy a nap ilyen szépen kisütött, halak kapókedve is megerősödött. És nem is csoda, hisz itt a szezonban nagyon erős és gyakori a napsütés, nagyon kevés idő az, mikor borult. Igaz ez, még a téli időszakban is. Így ezeket a halakat ez a napsütés egyáltalán nem zavar, sőt, nekik ez a természetes. Ilyenkor több kapásra számíthatunk. Hínár és az alga hozzá tartozik az Ebro folyóhoz. Hú, mennyi gazat összeszedett. De ez egy nagyon komoly hal lesz, hogyha ide bírod húzni.
Csaba, ez nagyon komoly hal. Kiszabadítjuk a fogságából. Szabadítom a halak, gyönyörű szép nagy szájával, mint látszik, mert volt horgon pár alkalommal. Látszanak a forradások, sebek. Szerencsére itt is működik. A fog meg is enged vissza. A csalitból most csak a flugó ananász oldódó lebegő látszik. A pelletünk jól dolgozott. Oldódott. Ez egy bőven 10 kg feletti kapitális hal. Nagyon örülök neki. Számomra nagyon fontos a halak védelme. Ezért is használjuk a ponybölcsőt, illetve mérlegelő szákot. Ebből engedjük vissza a halat, még akkor is, ha nem mérlegeljük. Gyönyörű szép hal. Várunk vissza jövőre. A megfelelő etetőanyag recept összeállításához nélkülözhetetlen volt Csaba személyes helyi tapasztalata. Azonban rendkívül nagy öröm és büszkeség számomra, hogy olyan csali tippekkel tudtam ellátni, amelyek itt is nagyon jól működnek. Talán már senki meg sem lepődik azon, hogy ennek egyik meghatározó pontja a Fluo oldódó lebegő édesananász pellet. Ez a csali a világon mindenhol, ahol pontyok élnek a vízben, már bizonyított. Ebből is kizárólag a nagyobb méretű, 16 mm átmérőjű csali jöhet számításba. Szépen megfogyatkoztak már a szemek, alig van benne néhány. Látszik, hogy kapós. De ebből sem a friss, száraz szemeket próbálom horogra, pontosabban csalitüskére feltűzni, hanem már a mellettem található vödörbe előáztatok mindig egy-két szemet. Ezeknek a külső felülete kicsit megpuhul, de a belseje mégis kőkemény marad, és folyamatosan lassan oldódva adja ki finom aromáját. Ez a csali ilyen vízhőmérséklet mellett akár 5 orosztályig is a csalitüskén tud maradni, de hát erre a mai nap folyamán egyszer sem volt esélye, mert maximum 1 órán belül mindegyik gazdára talált. Ehhez a méretű csalihoz 10-es csalitüskére feltűzve a Gardner Mugga 8-as számú horga tökéletes. Le is szoktam ezt egyébként a mellettem található kis vizes edénykében mindig ellenőrizni, hogy hogyan viselkedik. Az sem jó, hogyha a csali olyan erővel fellebeg, hogy az egész horgot elemeli, de az se jó, hogyha mindegy fekvőbeteg meg sem mozdul. Fontos, hogy így szépen, könnyedén, rászippantva a hal magáéba tudja tenni. Működhetne ez még egy kisebb méretű horoggal is, de nem szeretném azt, hogy az áramló víz túlságosan messzire sodorja a kosár mellől a csalit, amely egyébként a fokusságát befolyásolhatná, meg a metódtechnika alapvetően értelmetlenné válna, hogyha túlságosan messzire kerülne tőle a csali. Ha már metódtechnika, akkor nézzük végig a szerelék többi elemét is. Folytatódik egy horogelőkével, ennek a hossza kb. 20 cm, a Fonoginer szakító szilárdsága 10 kg, ez csatlakozik egy Guru Speedbedbe, azaz egy olyan gyorskapocsal ellátott ütközőbe, amely ugye könnyedén le is zárható. De nagyon fontos, hogy ugyanilyen lendülettel, gyorsasággal a horogelőke ki is akasztható, szükség szerint cserélhető. Ez tökéletes ütköző is egyben. Majd jön a lényeg, az 50 g-os metódfret féderkosár, amelynek a szárát megrövidítettem azért, hogy még kisebb legyen az ellenállása a vízben, és felül egy gumiütközővel a kosár szárától kb. 10 cm-rel megütköztetem. Természetesen mindez egy fonott dobelőkes gyomorba csatlakozik, ennek a szakító szilárdsága 15 kg, és végül, de utolsó sorban eljutunk a főzsinórig, amely nem más, mint egy Haldorado Record Carp Fluo Yellow horgászsinór, az átmérője 25-ös. Jól látszik, hogy ez nem egyszerű pálya, tehát ez egy kőkemény vadvíz, rengeteg akadóval és nagytestű hallal. Azokhoz igazodva választottam természetesen a szerelék többi elemét is, a botot és az orsót is. Az orsó a szinte mindent kibíró, rendkívül strapabíró, nyeletűfékes orsom, amely nem más, mint a Bydöme Mastercarp LCS 5500. Ez került fel az igazán kemény pályára alkotott Power Fighter River Feeder 3,9 m XXH típusjelzésű botra, amelynek a dobósúly tartománya 100-250 g. Nem feltétlenül a nagy dobósúly tartománya miatt volt szükség erre a botra, hanem a rendkívüli erőtartaléka miatt választottam ezt. Nincs más teendő, mint a kosarat megtölteni. Ez egy jó nagy gombócot rágyúrok a kosárra, és kellőképpen zömítem, tömörítem. Fontos, hogy itt nem az a lényeg, hogy azonnal kirobbanjon a kosárból, hanem folyamatosan lassan oldódjon ki annak tartalma. Még egy kicsit ráteszek, ezt már egy kicsit lazábbra gyúrom, és a megszokottól eltérő módon most nem úgy fogom a csalit a kosárban elrejteni,
mint ahogy azt állóvízi horgászatok során szoktam, és nem fogom egy újabb réteg etetőanyaggal lefedni, csupán annyit teszek, hogy a horgot beletűzöm az etetőanyag felső rétegébe. Így. Fontos, hogy ez dobáskor rajta maradjon, és az elsőként leoldódó etetőanyag réteggel ez a kosár mellé kiterüljön. Hú, de szalad. Próbálom egy kicsit lassítani, nehogy elérje. Azt a mindent, mit akasztottam? Megpróbált elérni a túlpartot jelentő biztonságot nyújtó ágasbogast, de szerencsére sikerült ezt megállítanom. Hihetetlen sebességgel úszik és próbál menekülni, hát ezért kell az erősebb felszerelés. Tehát azért ezek nem tógazdaságban nevelkedett elustult halak. Egy szép sodrófaponty. Az erős felszerelés azért utat mutat neki a part felé. Minden ebbői pontyokról készült leírásban megemlítik azt, hogy a halaknak a szája az átlagostól kisebb méretű, mint amit egyébként Európa többi részén megszokhattunk. Igen, eddig mi is ezt tapasztaltuk a kisebb méretű példányoknál, de a kapitális 10 kg felettiek igenis tekintélyes szájmérettel, és ami ettől fontosabb, sokkal vastagabb, az átlagostól lényegesen vastagabb szájperemmel bírnak. Ez egyértelműen annak köszönhető, hogy a fő táplálékuk a kagyló. Ettől vastagszik meg, és lesz ilyen darabolt, vágott a szája szél minden egyes pontnak. Biztosra veszem, hogy 10 év felett van ennek a pontnak a kora, és persze hozzá a súlya is kellően tekintélyes. Olyan a fejem, mint egy bikának, lefelé áll a szája, magas a homloka, és kicsit mérgesnek is tűnik. De ne legyél barátom mérges, hamarosan visszaengedlek. Hogy legyen lehetőség próbálkozni, kísérletezni, ezért nem kizárólag egyfajta végszelékkel horgászok, hanem a másik botomon egy teljesen más jellegű pelletféder komplet kosárra kombinált végszeléket raktam össze. Ezen egy 40 g-os kosár található, és egy kicsit megtrükközve a kosárba egy olyan gumi hüvely található, amelybe egyébként gyárilag egy forrókapcsot raktunk, ezt én eltávolítottam, és ennek a helyébe a Guru Speedbed pont belehúzható. Ezáltal a kosár félfix kosárként működik, és egyben a Guru Speedbednek köszönhetően gyors előkecserét is biztosít. A horogelőke hossza, vastagsága, fajtája minden ugyanaz, mint az előző végszereléknél. Annyi a különbség, hogy egy nagyobb méretű horgot kötöttem erre fel, ennek a mérete már 6-os, de azért, mert erre a hajszálelőkére egy csali kombináció fog felkerülni. Elsőként felfűzök rá egy fluanonász peletet. Fontos, hogy ezt nem hosszába, hanem keresztbe tűzöm föl, azért, mert a következő csali, ami nem más, mint egy 14 mm-es halibut pelet, így kerül fel a fűzőtűre, és így képeznek olyan csali kombinációt, amely mérete a hajszálelőke méretéhez tökéletesen illeszkedik. Ezt egy stopperrel megütköztetem, és alulról, hogy a csali ne csúszson szét, egy csali ütközővel fixálom. Ez a kosár még nagyobb kapacitású, mint az előző, ebbe több kaját lehet beletenni, de ezt is jó tömörre gyúrom. Egyébként a víz alatti felvételekkel látszik nagyon jól, hogy annak ellenére, hogy mennyire tömör, mennyire ragadós ez a kaja, mégis az áramló vízben tökéletesen bont és oldódik. Így a megtöltött kosár és a hozzáillő finom csalétek.
Van még itt egy harmadik csali fajta, ami nem más, mint a haldorádós péci pelet. Ebből mindkettőnk számára a legszimpatikusabb az ananász és banán ízesítésű változat. Kétféle módon lehet egyébként eredményesen használni, ideális a Hollywood peletek kikönnyítéséhez, illetve csalitüskére feltűzve önállóan a metódkosár mellett is tökéletes csali változat. A felszerelés egyetlen egy ponton tér el az előzőtől, az pedig nem más, mint a bot hossza. Ez egy 3,6 méter hosszúságú, XXH karakterisztikájú, 50-180 g dobó súlyú bot. Ez egy kicsit lágyabb, rugalmasabb, de ez is megbirkózik bármekkora hallal. Valami akadót fogott, de sikerült belőle kihúzni. Nem baby hal ez sem. Feljött a víztetőre a hal. Ott próbál menekülni. Nem is láttam még ilyet. Nem kis hal. A metód technika a világ minden részén az egyik leghatékonyabb pontyfogó módszer. Sokadik gyönyörű halhoz segít itt is hozzá. Ez már nekem is a hihetetlen kategória. Rendkívül eredményes a metód módszer az Ebro folyón is. Íme az újabb bizonyíték. Biztos veszem, hogy ennek a halnak a súlya közel van a 15 kg-hoz. Az eddigi legnagyobb pontyom. Tartom a kezemben. Csabi, egy igazán izgalmas, nagyon sok halfogásban bővelkedő, fantasztikus újabb napon vagyunk túl. Bár még nincs vége, de hogy elnézem, lassan ránk sütitelik. Mit gondolsz, meddig érdemes horgászni? Ritkán horgászok éjszaka, de úgy gondolom, ma fogtunk annyi halat, hogy nincs is erre szükség. Hát ezt így érzem én is. Csaba, köszönöm szépen a fantasztikus horgászatot. Óriási élményben volt részem. Mindig szívesen jövök majd ide visszahorgászni. Nagyon szívesen, és visszavárlak. Köszönöm szépen. De várjál! Megy a botom! Gábor, és még nincs vége a napnak? Itt vannak a halak. Gábor, neked is kapásod van. Csaba, nem ugyanazt alatt fárasztjuk? Nem, jóval messzebb vagy. Igen, az enyém elszaladt balra. Az enyém már egész közel van a parthoz. Jó. Várj, oda megyek melléd. Cseréljünk csak helyet. Így van. Hát az enyém már itt is van. Úgy érzem, szép hal lesz. Tiéd nagyon méltóság teljesen. Lassan bólogat. mozog. Az enyém gyorsan szalad, szerintem ez nem lesz olyan nagy hal. Figyelj csak, ez nem a spéci pelet volt, amit legutoljára fölcsalisztál? Így van. Azt húzta el. És nézd, milyen szép töves. Hallod? Tiéd az nem is nyurga. Nem. Ez egy óriási tőponty. Szükség lenne a merítőre, igaz? A tiédet szákoljuk meg először, úgy néz ki, az könnyebb. És akkor majd az enyém.
Most arra vigyázzunk, hogy össze ne akadjunk. Így van, próbálom elterelni onnét a halom, ami elég nehéz. Mindjárt bár lesz mind a 2 szákma. Húzd ide mellé, nincs más lehetőség. Tartsak, Gábor. Akkor ezt is megszákoljuk egyben. Húzd ide! Az akkor meg is van. 2 hal a szákban. És nem is kicsik. Hallod? Lehet, hogy nem is baj, hogy tönkrement az előző szákfej, széttörött. Így van, Gábor segítek, jó? Megtartom a botot. Most van egy kis káosz. Úgy oldjuk meg, Gábor, hogy teker fel a hálót. Ilyenben se volt még részem, hogy egyszerre 2 hal legyen a merítőhálóba. Forgatókönyvet tudod, mindig az élet írja. Ez a legnagyobb pont, amit a mai nap folyamán fogtunk. Így van, Gábor, én is úgy vélem. De gondoltam az enyémre. Gyönyörű, kerek, tűpont. Ez egy tőpont, barátom. Gábor, Ez a rosszabb igen. befejezést. Hallod? Ilyet? Itt a csal is a szájában a hatalmas nagy pontyodnak. Gyönyörűen akadt. El nem ment volna. Spéci pellet a nap legnagyobb halát adta. Na várjál, most csak bogaráztuk az enyémet. Ez mennyit kapott már az élettől. Én legalább egy szép kicsit nyurgát fogtam. Kagyló cigvakra. Ó, Gábor, megérem megemelni. Keretegre ilyen nagyot fogni. Látod, az én kis picikémet az könnyedén föl lehet emelni. Hallod? Gyönyörű halak. Méltó befejezés a mai horgászatnak. Én is úgy vélem, Gábor. Fantasztikus, gyönyörű. Hihetetlen élmény. Azt talán már mondanunk sem kell, hogy mind a 2 milyen végszerékre kapott. Metód. Az Ebro metód. Gyönyörű Tökéletesen pontjai. működik. Hihetetlen. Mind a 2 szépen elúszott. Viszlát Ebro, köszi Csabi. Én is köszönöm, Gábor. Soha rosszabb befejezést.